Adományokat csomagolnak az Egri Karitász központban. Az Egri Főegyház megyében eddig 61 településre szállítottak segélyeket. Árvai Ferenc atya elmondta, 17 tonna élelmiszert juttattak el, mint egy 2800 rászoruló családhoz, tisztítószereket, maszkokat osztottak szét. Egerben az önkormányzattal közösen dolgoznak a bajba jutott emberek körülményeinek javításán. Eger városában mi a város önkormányzatával kötöttünk egy támogatói szerződést, ami annyit jelent, hogy azokat az adományokat, amiket mi Eger városának föl tudunk ajánlani az egri lakosoknak, ezt eljuttatjuk az egri önkormányzathoz, és Eger városa koordinálja itt a településünkön, a városunkban a segélyezést. Tehát azokat az adományokat, amiket korábban a Karitásznál kerestek, azt most ne nálunk keressék, hanem az önkormányzatnak adjuk át, és ők jutatják el a családokhoz. Csütörtökön Soltész Miklós államtitkár látogatott az Egri központba, hogy az önkéntesekkel közösen állítsanak össze rászoruló családoknak csomagokat. A most összekészített felajánlást Pétervásárán osztották ki 5 család számára. Ezek tartós élelmiszereket, fertőtlenítőszereket és védőeszközöket tartalmaztak. A 6 karitatív tagszervezeten keresztül elképesztő mennyiségű támogatást kaptunk, és tudtunk eljutatni kórházak, bűnös otthonokba rászoruló közösségeknek. És ez az összefogás, ez jellemzi az egész ország bármely pontját, így Eger és környékét is, és remélem, hogy ez folytatódik is. Hosszú védekezésre, még hosszú küzdelemre készülünk, de biztos, hogy bizonyos szempontból azok a szabályok, amelyek most enyhülnek, azok szükségesek a társadalomnak, de továbbra is a fegyelmezettségre óriási nagy szükség lesz. Az államtitkár egri látogatásakor a hazai áruk vásárlására és fogyasztására bíztatott. A tét a munkahelyek megőrzése és újak teremtése mellett az, hogy az embereknek segélyek és támogatások helyett dolgozni legyen lehetőségük, tette hozzá.